Lehet volna még két felszólalás ismertetni voltak a naturparkot, illetve nemzetvédő írásokat. Ezt kérném majd írásban, illetve ami kérdést nem tudunk folytani, ezt írásban akkor eljutatjuk, és majd a főtitkárnak keresztül kérünk rá választ, úgyhogy nyugodtan lehet papíron még megkérdezni. Akkor ez itt az utolsó. Előre szeretném bocsátani, hogy én akár reggelig szívesen válaszolok a kérdésekre, a tényleg az a tapasztalat, hogy van egy tűrési határ, és egyszer nem lehet visszaélni az embereknek a türelmével, az pedig azért, amikor már egyenként eltérnek elmenni az emberek, mert már elfáradtak, akkor az már a visszaélés. Inkább majd csinálunk majd még egy fórumot. Menjünk. Megpróbálok nagyon röviden válaszolni, mert ugye itt azért most csak ez, amit ebbe a körbe kaptam, ez kb. Goethe is a világegyetem. Néhány napos dolog, néhány napos előadásokat igényelnek. Élettársi viszonynak a kérdés. Itt, mint KDNP, azt kell mondanom, hogy itt lövészárok harcot folytatunk, de még általában a dolgok nagy részében ebben is azért a KDNP-s álláspont érvényes. Itt két, most nem akarom besmagolni a dolgot, két irányú nyomás van rajtunk. Az egyik ez az egész homoszexuális lobby, ami bizony Magyarországon is nyomást próbál ránk gyakorolni. Ugye olyan űrültségek menően, mint ugye ez a gender típusú dolog, hogy azt akarjuk, hogy ne lehessen mondjuk az óvodába, hogy kislány meg kisfiú. És akkor majd eldöntik. Tehát, szóval az a helyzet, hogy van olyan dolgok, amit eldöntött a természet. És amit egyszer a természet eldöntött, azt nem kell az embernek fölülírálni. Ráadásnak, most nézzék, hogy szeretném nagyon pontosan fogalmazni. Ezekben az uniós támadásokban, ezekben megdöbbentően nagy súlya van ezeknek a, meleg szervezetek agresszív nyomásának. Én tőle, magánéletével mindenki azt csinál, amit akar. De két dologhoz a végsőkig ragaszkodom. Az egyik, hogy ne hívják házasságnak, mert ez egy megszentelt fogalom. A másik pedig, hogy ne fogadjanak örökbe gyereket, mert a gyereknek az egészséges fejlődéshez való joga erősebb jog, mint az egynemű párnak a gyerekre való igénye. El nem tudnak képzelni, hogy milyen eszméletlen nyomás volt rajtuk. Én hány brüsszeli delegációt hallgattam végig, akik a legkülönbözőbb indokkal jöttek, de a harmadik mondat után itt voltak. Tényleg igaz, amit van, még sajtó megír, persze, hogy ilyen botrányosnak állítva be. De jöttek nekem még, hogy az alkotmányba beleírtuk, hogy a házasság egy férfi, egy nő. És jönnek nekem, hogy ez egy botrány, ez tűrhetetlen, ez a meleg egy diszkriminálás, és így tovább. És nyilatkoznám, hogy a magyar kormány hajlandó-e az egy férfi, egy nőt megváltoztatni. És mondom nekik, hogy nézzük. Ismerve a magyar társadalom véleményét. A leghatározottabb álláspontunk az, hogy a férfi és a nő az marad. Az egyet az esetleg megfontolja. De most a viccen kívül, és ezt mondom nekem, és azt az egyet magyarázzák meg nekem, hogyha az egy férfi egy nő elvet vagy, tehát a természet jogi álláspontot fölött, akkor milyen alapon büntetik mondjuk a többneműséget? A muszlim többneműséget, vagy a sima bigámiát? Hát akkor komolyan mondom, a többneműségben már több fantázia lenne. Erre mondom a feleségem, hogy mindjárt beszélni. De most a viccen, hogy mondjam, nem a törvényen mondtam, hanem filozófiára mondom. A házasság egy többneműség esetén sem jön létre, mert a házasság per definíció nem, egy férfi és egy nő teljesen átadó szeretete. Na most 8 ember között nem lehet teljesen átadás. De legalább nem természetellenes, abban az értelemben, hogy férfi és nő között.
Ezért mondom, hogy több alapja lenne a több nemiségek ismerésének, mint mondjuk a homoszexuális házasság. És egyébként pedig, mert ezek kivertem Brüsszelben biztosítékot, de formát itt van nagyon kedves filozófus barátom, Turgonyi Zoli. Azt mondom, egyet magyarázzák meg nekem filozófiai alapon. Ha két férfi házasodhat, három miért nem? Komolyan mondom. Akkor ettől kezdve, hogy mondjam, minden szexuális formáció házasság. Mert ugye nem lehet kicsit feladni. Ha feladjuk az egy férfi, egy nő római jogi és természet jogi alapján, akkor hol van ennek vége? Akkor holnap, hát akkor azt mondja, hogy elsőre kecskére. Hát, ha elmúlt 16 éves. De egyébként a helyzet az, hogy akkor ilyen alapon minden szexuálból tudunk dolog jelentkezni, hogy ő is házasság akar menni. Tehát ez az, hogy én nem akarok senkit megbélyegezni. A magán életében most csinálom, amit akarok. Megjegyzem egyébként, nem is igazságos, hogy mondjam, a homoszexuális beállítóságú emberekkel szemben, amit ezek az aktivista szervezetek csinálnak. Mert vannak olyan tisztességes emberek, akik meg vannak verve ezzel az egész. De ez az ő magánügyük. De nem fognak pávatollal a fenekükbe fölvonulni az Andrássy úton. Tehát nem az a mindenkinek a magánéletén nagysámú tagadat. De amikor, hogy mondjam, ideológiát csinálnak egy természetellenes vonatkozásból, az maga, ami aztán tényleg természetellenes. Egyébként micsoda hülyeség most például meleg olimpiát akarnak rendezni Budapesten. Ugye ez nyilván egy provokáció velünk szemben. De ebben a mondjuk a természetes, hogy a legaberráltabb dolog az, hogy szexuális orientáció alapján van egy olimpia. És akkor van a szürke nőket szerető úszó verseny. Meg amit tudom én, a barna nőknek kódoló futók. Hát micsoda hülyeség, mi köze van egyébként a másodhoz? Tehát ezért teljesen indokatikus ez az egész dolog, amit ránk szabadítanak. Most ugye abban mesterkednek, hogy ne legyen megkülönböztetve férfi-női élettársi viszony, és mondjuk két férfi, vagy két nő, vagy nem tudom, és egyéb formációknak a viszony. Itt azért van még egy fontos dolog, amivel késői menő vita volt. És ez, higgyék el, ez nem egy ilyen ultrakonzervatív dolog. De például ki akarták venni a házasságból a hűségnek a kritériumát. És azt mondták, hogy a házasságnak nem elleme a házastársi hűség. Csak akkor most tisztelettel is halkan megkérdezem, akkor mondjuk milyen alapon vélelmezik a férj apaságát? Akkor ha a házasságnak nem eleme a házastársi hűség, akkor milyen alapon vélelmezik a megszülető gyereknél, hogy a férj az apa? És akkor hol van ennek vége? Tehát ezért nem azért, mert ókonzervatív vagyunk, hanem a józan ész alapján ezekben nem tudunk engedni. Délvidék kérdése. Ugye hát itt a temeri fiúk, akik börtönben vannak, hogy nyilvánvalóan egy politikai természetű, elfogadhatatlanul súlyos ítélet született, amivel szemben folyamatosan megtesszük, amit meg lehet tenni, főleg Pásztor István vezetésével a délvidéki magyar szervezet és a magyar nemzeti tanács. És nyilván ezt ugyanúgy, mint a délvidéken legyilkolt 40 vagy ki tudja hány ezer magyarnak az ügyét, ez soha nem lehet lelenni a napirendről. De azért megint látunk kell, hogy olyan eredményeket nem nagyon ért el a kormány korában, mint amit Szerbiával el tudtunk érni. Azért lássuk be, hogy a Magyar Nemzeti Tanácson keresztül a kulturális autonómia megvalósult a délvidéken. A Magyar Nemzeti Tanács átvette az iskolákat, a kulturális intézményeket is így tovább. Vagy pedig azt gondolom, hogy ez a magyar diplomáciának a legnagyobb sikere volt, hogy amikor a megállapodásokkal ellentétesen Szerbiában meghozták azt a törvényt, hogy a kollektív bűnössége, a bűnösség alapján kizárják a délvidéki magyarokat és németeket a vagyon visszaszámoztatási törvényből, és ezáltal a kollektíve háborús bűnösnek bélyegzik a teljes magyarságot, a kétnapos csecsemőtől a 100 éves aggasztjánig, akkor elálltam Szabadkára, és én bemondtam azt, saját felelősségemben, hogy akkor viszont meg fogjuk létozni Szerbiának az uniós csatlakozását. És
elértük, hogy a szerb parlament megváltoztatta a törvényt, és ettől kezdve a magyarokat megilleti a vagyon visszaszámoztatás, kárpótlás, és itt tovább. Azt csak zárójelben nézem meg, hogy ez megint csak a német állapotokra vonatkozik, és itt a német nemzetiség kapcsolatban kérdezett valaki, hogy kedves hölgy, igen, neked is vannak osztrák, meg sváb őseim is. De azt kell mondanom, hogy amit ebben a kérdésben Németország csinál, az botrány. Tehát én tárgyaltam akkor, magas szinten, német vezetőket, hogy hát itt mégiscsak a német kisebbség jogfosztásáról is szól. És ne felejtsük el, hogy a Benes dekrétumokat, ami a szudéta németség és a felvidéki németség és magyarságnak legyilkolása, kifosztása és kirablása volt, azt Magyarország nem tudta volna megakadályozni, mert minket egyszerre vettek fel Csehországgal és Szlovákiával. Ezt Németország tudta volna megakadályozni. És a németek a kisújjukat nem mozdították a szudéta németeket. És most a délvidéknél ugyanezt történt. Azt mondták, hogy ők a kisújjukat nem fogják mozdítani a délvidéki németeket. És most megint csak nagyon halkan mondom, mert szóval hihetetlen lesz, amit mondom. Tudják, kitől kaptunk egyedül segítséget? A románoktól. A románok is bemondták, hogy akkor a vlakuk, a szerbiai vlakuk is itt tovább. Most már egy kicsit jobban beleérték magukat egyébként, mert most már, hogy mondjam, itt már teljes konfliktus van a szerbekkel. Szerintem, miután a restitúciós törvényt megváltoztatták, ebből kifolyólag helyes, hogy támogatjuk minden szempontból a Szerbiának az uniós csatlakozását. Aztán, hogy ez jó, mert Szerbiának az egy más kérdés. De itt nagyon komoly eredményeket értünk el, és azt gondolom, hogy az, hogy el tudtuk érni, hogy a szerb törvényhozás megváltoztatta a törvényt, hogy a Magyar Nemzeti Tanács át tudta venni az intézményeket, és az, hogy Pászor István vezetésével egy olyan erős délvidéki magyar szervezet van, a politikai párt, a Vajdasági Magyar Szövetség, amely gyakorlatilag lefedik a vajdasági magyarságot, és eredményesen tudja képviselni a délvidéki magyarság politikai érdekét, beleért azt is, hogy zavartalanul történik a délvidéken az állampolgárság kiadása, ez egy óriási jelentőségű dolog. Ez persze nem jelenti azt, hogy zárója vezetelni a temerő fiúknak a sorsát, de azért látni kell, hogy soha nem látott eredményeket értünk el a szerb kormánnyal, illetőleg azt kell mondanom, hogy a szerb társadalomnak a felfogása is nagyon sokban változott. Tehát szerintem a nem is olyan mértékű, mint a magyar-román kiegyezés, de bizonyos értelemben egy szerb-magyar kiegyezésről is beszélhetünk. Deviza-hitel kérdésre nagyon szépen köszönöm a megérdősítést. Az igazság, hogy ránk ér, mert azért ezekben a napokban éppen emiatt élnek minket, mert bizonyos bankok ezt a idézőjelben mondom veszteséget már nem akarták elkönyvelni, holott irtózatos pénzt kerestek mindezen. Megérzem, hogy valójában egy szélhámosság volt az egész, ugyanis devizában számoltak, de ez a deviza soha nem jött be az országba. Ezt senki nem kapta meg, azt a svájci frank. Tehát ez egy virtuális dolog volt. És amit most mondom, ezzel nem akarom a bankokat menteni, de az a helyzet, hogy itt a magyar állam is nekik sáros volt a Gyurcsány idejében. Á, egy ébresztő kormány nem akarja, hogy az állampolgárai devizában adósodjanak el a lakásukra. Mert az a helyzet, hogy a lakás az nem olyan, mint egy tévé, hogy legfeljebb elviszik. Hanem aki elveszti a lakását és utcára kerül, az előbb-utóbb elveszti a munkahelyét, a gyerek pedig iskolából állami gondozásba fog kerülni. Szétesik a család, és egy ilyen lepusztult, szétesett családot még egyszer felemelni, a sokkal nehezebb, mint a kapaszkodókat megtartani. Hát ez a cél, nem? Hát, nem lehetett kimondani, de az ember fejében megfordul, hiszen például, alátámasztva azt, amit mond, például a Gyurcsány kormány idején voltak éppen mesterségesen terelték és presszionálták az embereket a devizahitel felvétele felé. Részint egy csomó szocpol megszüntetés, csomó olyan dolog, mint a szocpol megszüntetés, illetve a forint alapú hitelek támogatásának a megnyilvánulása, ez mind abban az irányba ment, hogy a deviza hitel felé nyomja, és amikor már lehetett látni, hogy baj lesz belőle, a kormány akkor sem hívta fel az emberek figyelmét arra, hogy ebből baj lesz, és nem tett lépéseket, hogy megakadályozza, hogy a társadalom devizában adósodjon el, különösen a lakás
tekintetében. És most igazából ott van megkötve a kezünk, hogy, és ezt megint nagyon halkan mondom, és ezt magán, mondjuk hangsúlyozom a magánvélemény. Ha egy picit magasabb az eurónak az árfolyama, és a, hogy mondjam, gyengébb a forint, az nemzetgazdaságilag egyáltalán nem rossz, mert számol az export. És Magyarország egy exportorientált gazdaság. A probléma az, hogy az köti meg a kezünket, hogy de akkor mi lesz a devizahitelesekkel. És ez megköti az ország gazdaságpolitikájának is a kezét. Tehát részint az emberek iránti felelősség, részint a józan gazdaságpolitikai megfontolás is az, hogy ki kell hozni az embereket a devizahitel csapdájából, ahogy mondja az adósrabszolgaságban is. Ez azért nem retorika, amit tetszett mondani, hogy adósrabszolgaság, mert a helyzet az, hogy ami itt van, az például Amerikában elképzelhetetlen. Ugye Amerikában egy alapszabály a holköveim. Tehát, hogyha én felvettem a devizahitelt mondjuk egy lakásra, és nem tudom fizetni tovább, akkor visszaviszem a kulcsot, és be van fejezve a történet. Olyan nincsen, hogy elvették a fedezetemet, és még adósságom is maradt. Visszaviszem a sluszkulcsot az autó után, és be van fejezve. Többi a bankoknak a vesztesége. Magyarországon azért adós rabszolgaság, mert a fedezetet már elvették, de az adósság egy része még ott van. Tehát ezért, ez nem retorika, ez a húsvér valóság, ezért az embereket ebből ki kell hozni. Benzinár kérdés. A helyzet az, hogy semmire befolyásunk nincsen. Miután, megint csak a szocialista kormányok idején, az államnak a MOL érdekeltségét és részvényét eladták. Következésképpen alapvetően a világpiaci ártól függ, a forint árfolyamától függ, az olaj árára semmilyen befolyása nincsen a magyar államnak. Itt legfeljebb ugye ez is azt mutatja, hogy ezért fontos például, hogy a forint árfolyamást stabilizálni tudjuk, és ne legyen ingadozásnak ítélve, mert az ingadozásnak a következménye a megugró benzinár, ami persze meg rárakódik minden egyes termékre, tehát ezért nem jó az országnak, amikor nagyon hullámzik az olaj és a megkövetésben a benzinnek az ára. Itt volt egy nagyon fontos dolog, itt Indiával kapcsolatban jelezte valaki a... Itt van. Ez egy nagyon fontos kérdés, és megpróbálok most nagyon árnyaltan fogalmazni. A helyzet az, hogy mi itt Európa közepén, 1000 éve kilósoljuk a szívünk vérét, ezért a nyugatért. És gyakorlatilag mondjuk elárulással és cserbevagyással kívül olyan sokat nem kaptak. Most igyekszem árnyaltan fogalmazni. Mi érdekeltek vagyunk, mint egy nyugati kultúrájú nép, hogy ez a nyugati kultúrájú, bár már lehet, hogy ez is ilyen mondjuk barokkos és költői túlzás, Európai Unió, ez egy sikeres dolog legyen, és legyen egy szolidaritás ebben az euróatlanti világban. De az a helyzet, hogy azt gondolom, hogy erkölcsileg semmi nem köt ahhoz, hogy a nemzeti érdekeinket ezekért bármiben is alárendeljük ennek az euróatlanti szempontnak. És azt gondolom, itt van az ideje annak, hogy a magyarságnak azt, amiből mindig csak hátránya volt Európában, hogy egy keleti nép vagyunk, ezt az előnyünkre fordítsuk. A helyzet az, hogy a kínaiaktól kezdve a kazakokon át a keleti népek, azok rokon népként tekintenek rá. És a különböző közgazdasági iskolák abstrakcióival szemben a napi valóság az, hogy nagyon fontos, és minél magasabb szintű a dolog, annál inkább egyfajta empátia. És az a helyzet, hogy a keleti felláthatóan, tehát felemelkedő országokban van egy nyitottság Magyarországra. Nem véletlen, hogy az egyik kínai Magyarországon, így fajta költői neve a kínai költészetben, az, hogy a kelet lándzsája, a kelet lándzsa hegye, mindezik Magyarországon. Én azt gondolom, hogy a nemzeti érdekek mindenek fölött. Tehát nagyon helyes az, hogy le kell vonnunk a konzekvenciát abból, hogy ez a Pax Americana, ez véget ért. Az euróatlanti világrend alapjaiban megrendült. Elsősorban egyébként az Egyesült Államok tehetetlenségéből kifolyólag, akik Ronald Reagannel puskaölés nélkül megnyerték a harmadik világháborút, utána hihetetlen szerencsétlenkedéssel ezt elveszítették. Az a helyzet, hogy nem gondolom, hogy minket bármilyen morális dolog kötne ahhoz,
hogy a saját nemzeti érdekeinket alárendeljük ennek a világrendnek. Következésképpen, ha a kínaiakkal tudunk üzletelni, akkor velük kell. Ha az indiaiakkal, akkor az indiaiakkal, és azt gondolom, hogy nekünk, és az oroszokat is beleértve, és nekünk különösen nyitni kellene azok felé, a népek felé, például a kazakok felé, akik mindig is rokon népnek tekintettek minket, egyébként rokon nép is, és például energetika terén sokkal fontosabbak, mint a jó pár nagymúltú nyugati ország. És ez a nemzeti érdekei, ráadásnak ez felel meg a sajátos keleti nyugati adottságunknak, akkor velük kell együttműködni. Csak emiatt egyetlen, hogy Iránt miért hagyjuk ki, mi ebből a... Hát azért, mert az az öngyilkossága lenne az okos. Azon egyszerű okán. Azon egyszerű okán.